Felderítek, szerint erre van a ürességnek a vizéje, a bányája. Próbáljuk meg ambussolni őket. Elvileg nem kéne egy sokat lenni, ilyen 2-3-ra számítok szerintem. Arra figyelj, hogy a powder smoke-on ne lépjél bele. Erre hogy is lepattam. Aha, látok. Némtegek. 1, 2, 3, 4, 5 ember, 5 némteget látom, 5 némteg. Jó, ez nem olyan sok. Még talán átvédjük. Nem, azt tudjuk tékelni könnyen. Mute-old le magad, majd írok chaten. Jó. Látom őket. Én is. Szerintem Lehet, ők hogy is úgy mindjárt. fel. Vaj, Igen, nem. valószínűleg látnak minket. Gyertek! Támadnak ránk! Támadnak ránk! Gyerünk, Bozsi, kapjuk el őket. Potoljatok be, potoljatok be! Na, sokan vannak. Jó, ez tényleg igaz. Az armadékre figyelj rá. Jó. Szóval most voltam. Jó lesz. Majdnem fél? Egy halt. Vaj. Egy kicsit kamatot voltam. Húha. Ti maradjatok együtt, én megyek a Balázsra. Menjetek a Robira. Hol a Bogi? Nice. Bogi, gyere! Hogy az vagy, meg vagy? Aha. Balázs, elkaptam. Majd ripotolj lassan a járasztán. Nekem még nem. Meg 40 másodperc. Jó, kösz. Ja, kaptam még. Mindegy, menjen. Nem vagy te. Bogi meghalt. Bogi meghalt, nem? Már ő is. Ja. Hárman vagyunk. Nevezd meg. Hogy próbálj. Kösz. Nem, ez ugye egy kuszor még szépen. Vigyázz belé. Gyertek a Robi. Lehet, hogy ő a király. Hát nem hinném, hogy a király kiderültek volna. Akkor én több fiatal. De ugye a király az elég arrogáns. Nézzük belőle. Nem lepődünk meg. Popoltam Balázsra. Balázsra Mózes popoltam. nagyon nagy. Való. Ennyi kópbat. Bozsi, lesz
nem rólad a módos. Mit csinálnak? Nagyjából intézem a módos. És... Az Na, arany, mehetünk. az Speed 2 találtak. Te is turban. Ilyenek már. Akkor... A volt egy filter. Itt tufák vagyok a japánák. Mit szeretne? Combat. Szerintem gírváltás. Hogy lettek többen? Hát lett Még nem voltak hadi ennyien. őrünk. Plusz egy... Na mikor elvonult Itt vissza? az a Tough Guy, japánál. Hát, majd hogyha meghaltam. Arra várhat. Hamarra következni. Nem. Mindig. Haló! Akkor itt mármint a arany. Előttem. Az a knockback 2-es kardod. Jaj, de gyűlöl. Te vagy a Mondd fel. király, arany. Te vagy a király. Oh! Jani, te védjen, te védjen. De tudod, hogy az a véged. Neked is egy Bocs, csak nagyon tetszett a parti. Részt vennék. Csak úgy ránk támadtok. Mi az? Gyere, te gyémánt harcos! Jöttem. Gyere! Veregd végig. Nincsen fire rezem, nincsen fire rezem. Ha megadod, benne vagyok. Ott feltett. Ja, menekülünk. Na. A végül az utoljára. Mondjuk az a... Ilyenek rájtottak. Melyik kivaték az rá. És ki vagy? Az állatgondozó, mit szólsz be neki? Vissza lefelé! Valakinek a szavarokra is Te vagy állat. Bent kellett téged tartani. Szevasz! Add el a Balást! Te ki vagy? Zög. Olyan. Balázs. Megadtuk neked az esélyt, hogy elmenj. De te nem fogadod el. Egyedül mindenki. És Balázs valami nem van. Hát akkor egyik őtök se távozik.
Akkor egyikőtök sem fog távozni, így igaz. Bro, az egy papagál. Azt elmondja, mit ott van rajta. Ugye? Látod? Keményen túlfúrunk van. Vagy Már csak te maradtál. itt már kezdtek elfogyni a cuccaim. És tudtam, hogyha most nem vetek véget ennek a csatának, akkor ezt el fogjuk veszíteni, és akár örökre elzárhatnak. Én nem adom fel, én majd meg fogom nyerni. Hát akkor ég veled. Legyen szép így. Vagy olyanokra, mint te. Na jó, Jó kis börtöntöltelék. Jaj, de szép lesz. én nem fogok menni börtönbe. Előre megmondom. Pedig a vége Hanem- mindig az. Mindig adunk esélyt, de nem fogadják el ezek a huligánok. Te is köztük vagy, ugye? Ajaj. Ajaj. Látod a kisokját? Nincsen. Még egy utolsó esélyt adunk neked, föladod? Vagy meg akarsz halni? Én nem adom föl. Akkor magadra ves. Még feladhatod. Jó, feladom. Feladom. Nagyszerű. Na, Nos, hagyjátok! még Na jó, így van, most már elég gondoltuk. legyen. Szóval megadod magad. Igen. Jó van. Akkor kövesd őt, és elviszünk az új otthonodba. Az aranyt. Ja igen, mielőtt útnak indulnánk, szeretném, hogyha ideadnád az inventoridat. Mindent, ami Adjunk ide benne van. mindent az Maximum inventoriából. 2 golden apple tarthatsz magadra. Ezek az emberek azt akarták, hogy adjak oda nekik mindent, ami az inventorimban van. De, ha egy kardot magamnál tartok, és az egyik kör egyedül van, és ha jókor csapok rá, akkor megölhetem és megszerezhetem a cuccait, és tovább Igen. bírok harcolni. Semmi Winchard, semmi Pearl, semmi ilyen egyéb ilyen dolgok. Mondjuk, hogy egy kicsit előrébb dobálnád, lehet, hogy többre Hát de mennék. a pókálóba vagyok. Így, gondolod. Nos, arra van az út. Kövessen minket. Uram, csak ön után. Menj előre. Mozogjon megyünk utána. már! Hol vagyok? Mi ez a hely? Menjen már! Látom meg? Ja, megyek. Eltőges? Na, szemetek a fára. Gyertek, Már le ma uglik. Korábban. Van egy kord! jó nyugi. Hát ez nem nagyon sikerült, mert strength nélkül nem sebzek valami sokat. Szóval, ez lenne nekem a vég. Nincsen nem akar.
De igen, nála van egy kard. Nála van egy kard. Miről beszélsz? Az előbb azzal mindegy. ütögetett engem. Mindegy, menjünk. Haladj. A börtönbe úgyis jönk egy rendes inventory checket. Már a főnök? Én nem tudom ki a főnök. Csinálj már rendes. Mi lehet ez a hely? Érdekes. Sort. Kövesd a fehéret. Hajrá! Soromat? Ha Enderment látok, azt mindenféleképpen öljetek meg, nehogy kapjon egy pört. Vajon Ruby megment engem? Vagy Akkor aztán. elárultam? De ha senki se segít nekem, akkor valószínű Kövesd Örökre. engem. börtönbe Ennyi? zárnak. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, és ha tetszett, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le a folytatásról. Ja, és csak én vagyok az egyetlen, aki föltölti a póvját. Szóval, ha jól vágsz, és szeretnél feltölteni videót, akkor nyugodtan csatlakozhatsz a szerverre, és majd nyiss egy ticketet, és akkor meg tudjuk beszélni.